Привет всем! С вами Макдойна. Я очень рада, что вы здесь со мной и очень рада приветствовать вас. В этом видео мы учим много слов и выражений про семью. В видео содержится краткий рассказ о большой семье. После рассказа вопросы и ответы, а затем только на венгерском языке. Еще раз слова и выражения. И в конце видео повторяется рассказ на венгерском языке. Поехали! Családtagok, члены семьи. Szavak, kifejezések. Слова, выражения. Опа, отец. Аня, мать. По-другому еще. Édes опа, отец. Édes аня, мать. Szülők, родители. Nagyanya, vagy nagymama, бабушка. Nagyapa, vagy nagypapa, дедушка. Nagyszülők, бабушка и дедушка. Nagybácsi, дядя. Nagynéni, тетя. Unokatestvér, лány, двоюродная сестра. Unokatestvér, fiú, dvajúrodný brat. Rokona valakinek, rostvinnik kavó. Unoka öcs, plemiánnik. Unoka húg, plemiánica. Ikrek, blizniéci. Születés, rezsdénye. Fia valakinek, szén kavó. Lánya valakinek, dócs kavó. Feleség, жена, férj, муж, házastársak, супруги, élet, жизнь, gyermekkor, детство, felnevel, воспитывает, szeret, любит, dolgozik, работает, lányunoka, внучка, fiúnoka, внук. Gyerek, ребенок, gyerekek, дети. Lánytestvér, сестра, младшая сестра, húg, старшая сестра, nővér. Fiútestvér, брат, младший брат, öcs, старший брат, báty. Házasság, брак, megházasodik, вступить в брак, пожениться. Ведь поженить. Пожениться. Öregség, öregkor, старость. Meghal, умирает. Halál, смерть. Temetés, похороны. Выражения и краткие предложения. Együtt lakik, вместе проживает. Hogy van, как ваши дела? Hogy vagy? Как твои дела? Hogy van? Как у вас здоровье? Hogy vagy? Как у тебя здоровье? Születésnapot ünnepelni, отмечать день рождения. A nagyszülők nyugdíjasok, бабушка и дедушка на пенсии. Ajándékot adni, ajándékozni, дарять подарки. Ajándékot kapni. Получить подарки. Egy nagy család. Большая семья. Ismerkedjünk meg ezzel a családdal. Давайте познакомимся с этой семьей. Ez a család 7 tagból áll. Apa, anya, 3 gyerek, nagymama és nagypapa. Эта семья состоит из семьи человек. Отец, мать, 3 детей, бабушка и дедушка. 7 tagból áll, состоит из 7 человек. A fiatal család együtt lakik a szülőkkel. Barátságban boldogan élnek. Молодая семья проживает вместе с родителями. Együtt lakik, проживает вместе.
Они живут дружно и счастливо. Boldogan, счастливо. A család tagjai tudják, hogy vannak a nagynénik, nagybácsik, unokatestvérek, egy szóval a rokonok. Члени семьи знают, как дела у тетей, дядей, двоюродных сестер, братьев, племянников, одним словом, у родственников. Hogy vannak a nagynénik? Как дела у тетей? A gyerekek gyakran megkérdezik, hogy van a nagymama és a nagypapa. Дети обычно спрашивают, как здоровье у бабушки и дедушки. Hogy van a nagymama, как здоровье у бабушки. Az anyai nagyanya és nagyapa a családdal laknak. Бабушка и дедушка по линии матери проживают с семьей. Az apai nagyanya és nagyapa egy másik városban laknak. A бабушка и дедушка по линии отца проживают в другом городе. Amikor a családtagok ünnepelnek, az apai nagyanya és nagyapa is eljönnek hozzájuk. Если члены семьи отмечают праздники, бабушка и дедушка по линии отца тоже приезжают к ним. Ünnepelnek, отмечают праздники. Eljönnek hozzájuk, приезжают к ним. Az apai nagyanya és nagyapa, бабушка и дедушка по линии отца. A nagyszülők már nyugdíjasok, nagyon kedves emberek. Бабушки и дедушки уже на пенсии. Они очень милые люди. Nyugdíjasok, они на пенсии. Az unokáknak mindig ajándékoznak csokoládét, játékot vagy könyvet. Они всегда дарят внукам и внучкам шоколад, игрушки или книги. Ajándékoznak, дарят. Дарить, подарить, ajándékozni. Az unokáknak, внукам, фиу unokáknak, внучкам, лань unokáknak. Apa és anya, отец, папа и мать, мама. A család tagjai, члени семьи. Az apa és az anya 8 évvel ezelőtt összeházasodtak. Nem sokkal a házasság után megszülettek az ikrek, Tamás és Anna. Отец и мать 8 лет назад поженились. Скоро после заключения брака родились близнецы. Их зовут Tamás и Anna. 8 évvel ezelőtt Восем лет назад. Нем шоккала хазашаг утан, скоро после заключения брака. Аз апа гондош эш интеллигенш эмбер. Нагон серети а чаладят. Мирнек. Отец заботливый, интеллигентный человек. Он очень любит свою семью. Он инженер. Гондош заботливый. A családját, свою семью, az anya nagyon szép és okos nő. Ő is nagyon szereti a családját. Könyvelőként dolgozik. Мать очень красивая и умная женщина. Она тоже очень любит свою семью. Она работает бухгалтером. A szülők boldog családi légkörben nevelik a gyerekeket. Három gyerekük van, két fiúk és egy lányuk. Родители воспитывают детей в счастливой атмосфере. У них трое детей, двое сыновей и одна дочь. Boldog családi légkör, счастливая атмосфера. Nevelik a gyerekeket, воспитывают детей. Három gyerekük van, у них трое детей. Az ikrek iskolába járnak, másodikosok. Kitűnően tanulnak. Близнецы ходят в школу во второй класс. Они учатся на отлично.
Az ikrek másodikosok, bliznyeci hogyat a второй класс. Az öcsük 4 éves óvodába jár. Nagyon kedves kisfiú, mindig mosolyog. Őt Áronnak hívják. Их младшему брату 4 года. Он ходит в детский сад. Он очень милый малыш, всегда улыбается. Его зовут Аарон. Az öcsük 4 éves. Их младшему брату 4 года. Kedves kisfiú, милый малыш. Мошойог, улыбается. Ebben a hónapban volt a születésnapja. Eljöttek az apa testvére, és annak gyerekei az unokatestvérek. В этом месяце был его день рождения. Приехали брат отца и его дети, племянник и племянница. Ebben a hónapban, в этом месяце. A születésnapja, его день рождения. Eljöttek, приехали. Az apa testvére, брат отца. Mesekönyvet és játékot ajándékoztak Áronnak. Annyi padarili Áronu knyigu szkázok i igruskú. Mesekönyvet, knyigu szkázok. Ajándékoztak padarili. Annyi padarili. A nagymamák sütöttek neki tortát, a szülők egy rollert ajándékoztak neki. Bábuski ispékli jemu tort, a radicili padarili jemu szamakát. Ez egy ideális család, ahol van hit, megértés és tisztelet. Эта семья является идеальной, в ней присутствуют доверие, взаимопонимание и взаимоуважение. Kérdések, вопросы. Hány tagból áll ez a család? Hol laknak az apai nagyanya és nagyapa? Hol dolgoznak a nagymamák és a nagypapák, nagyszülők? Mit ajándékoznak mindig az unokáknak? Mikor házasodott össze az apa és az anya? Milyen emberek a szülők? Mivel foglalkozik az anya? Hogy tanulnak az ikrek? Mikor van Áron születésnapja? Mit ajándékoztak Áronnak a nagymamák és a szülők? Milyen ez a család? Válaszokat véti. Ez a család 7 tagból áll. Az apai nagyanya és nagyapa egy másik városban laknak. A nagyszülők már nyugdíjasok. Az unokáknak csokoládét, játékot vagy könyvet ajándékoznak. Az apa és az anya 8 évvel ezelőtt összeházasodtak. Nagyon szeretik a családjukat. Az anya könyvelőként dolgozik. Kitűnően tanulnak. Ebben a hónapban volt Áron születésnapja. A nagymamák sütöttek neki tortát, a szülők egy rollert ajándékoztak neki. Ez a család egy ideális család. Szavak, kifejezések. Слова, выражения. На венгерском языке. Apa, édesapa. Anya, édesanya. Szülők. Nagymama, nagypapa. Nagyanya, nagyapa. Lánytestvér. Nővér. Húg. Nagybácsi, nagynéni. Unokatestvér, lány. Unokatestvér, fiú. Lányunoka, fiú unoka. Unoka öcs, unoka húg. Fia valakinek, lánya valakinek. Ikrek. Feleség, férj, élet, gyermekkor, házasság, felnevel, szeret, dolgozik, születés, gyerekek, gyerek, fiú testvér, báty, öcs, öregség,
öregkor. Megházasodik, felnevel, születésnapot ünnepel, óvodába jár, iskolába jár, kitűnően tanul. И рассказ только на венгерском языке. Egy nagy család. Ismerkedjünk meg ezzel a családdal. Ez a család 7 tagból áll. Apa, anya, 3 gyerek, nagymama és nagypapa. A fiatal család együtt lakik a szülőkkel. Barátságban boldogan élnek. A család tagjai tudják, hogy vannak a nagynénik, nagybácsik, unokatestvérek, egy szóval a rokonok. A gyerekek gyakran megkérdezik, hogy van a nagymama és a nagypapa. Az anyai nagyanya és nagyapa a családdal laknak. Az apai nagyanya és nagyapa egy másik városban laknak. Amikor a családtagok születésnapot ünnepelnek, az apai nagyanya és nagyapa is hozzájuk eljön. A nagyszülők már nyugdíjasok, nagyon kedves emberek. Az unokáknak mindig ajándékoznak valamit, csokoládét, játékot vagy könyvet. Apa és anya. Az apa gondos és intelligens ember. Nagyon szereti a családját, mérnök. Az anya nagyon szép és okos nő. Ő is nagyon szereti a családját. Könyvelőként dolgozik. A szülők boldog családi légkörben nevelik a gyerekeket. 3 gyerekük van, 2 fiúk és egy lányuk. Az ikrek iskolába járnak, másodikosok. Kitűnően tanulnak. Az öcsük 4 éves óvodába jár. Nagyon kedves kisfiú, mindig mosolyog. Őt Áronnak hívják. Ebben a hónapban volt a születésnapja. Eljött az apa testvére, és annak gyerekei, az unokatestvérek. Mesekönyvet és játékot ajándékoztak Áronnak. A nagymamák sütöttek neki tortát, a szülők egy rollert ajándékoztak neki. Ez a család egy ideális család, ahol van hit, megértés és tisztelet. Köszönöm a figyelmet, спасибо за ваше внимание. Я рекомендую вам слушайте и читайте одновременно, параллельно несколько раз. И в конце видео рассказ на венгерском языке будет для вас понятно. Вы сможете запомнить много слов и выражений. Попробуйте ответить на вопросы на венгерском языке. Я надеюсь, что все понятно. Всего вам наилучшего. Счастливо. До свидания.